Én Ádám vagyok, és most el szeretnék kezdeni egy sorozatot, aminek a címe Gondoltad volna lenne, és minden egyes epizódban el szeretnék mondani 5 tényt, és a mai téma az állatokról lenne szó. Szóval, ha egy kicsi zaj lenne, háttérzaj, kutyaugatás, a kutyák meg vannak kergülve, nem tudok ellene mit csinálni. Szóval kezdjük is. Az első tény, hogy a pingvinek 1,8 méter magasra is ki tudnak ugrani a vízből. Ha már a pingvineknél vagyunk, Norvégiában a lovaggal ütöttek egy pingvint. Egy bébi kenguru olyan pici, hogy elférne egy teás kanálban. Az jó kicsi. Folytatom. A nagy mennyiségű szőlő és mazsola megmérgezheti a kutyát. Akkor nem etetünk mazsolával szőlőt és mazsolát. A pillangóknak a lábukon van az ízlelő bimbójuk. Miket érezhetnek olyan? Szóval ennyi lett volna a mai videó. Valószínűleg ez holnap kerül fel, vagyis 29 talán. Nem tudom pontosan, de kedd. Húsvét hétfő után, kedd. Szóval azért kellemes húsvéti ünnepeket utólag is, vagy még igen. Szóval, ha tetszett a videó, lájkold, oszd meg, szólj hozzá, iratkozz fel. Én Ádám voltam. Sziasztok!